Köszöntöm Szalai Lászlót, első könyves, szkifi írót, harcművészt, elektronikai műszerészt, családapát, rengetegféle titulust lehetne mondani, és itt ül Posgai Gyula is, grafikus, festő, képregényíró, nem tudom miket mondjak még rólad. Majd az ő szerepét is fogjuk tisztázni a könyv bemutatása során. Tavaly nyár végén jelent meg ez a könyv, és azóta ugye eltelt egy kis időszak, és van, aki már olvasta, és most itt vagyunk, hogy bemutassuk azoknak, akik nem, vagy akik még olvasták, és elmondjuk a kulisszatitkokat. Beszélj egy picit magadról, hogy megismerjenek az emberek, hogyan nőttél fel, milyen gyerekkorod volt, milyen érdeklődési köreid voltak, miket tanultál, csak így egy pár percben, hogy megismerjünk téged. 1970-ben születtem itt Tatabányán, azóta is itt élek, szüleim is itt élnek. Gyerekkorom óta foglalkoztat a science fiction, imádom a ilyen témájú könyveket, filmeket, és hát ennek egyik vetülete, hogy a fejemből kipattant ez a történet, amit sikerült könyv formájába a nagy közönség elé állítani. Miért ez a téma, miért ez a történet? Sok mindent belevittem az életemből is, hogy... Igen, pont erre akartam célozni. Vittem bele a harcművész részeket, 85 óta foglalkozom harcművészettel. Gondoltam, annak azért nyoma kell, hogy legyen a könyvben. Hát a harcos jelenetek azért úgy részletesen le vannak írva, harcművész szemmel. Aki olvasta, azt tudja. Elég részletesen le vannak írva a helyszínek is a könyvben. Ezt hogyan választottad ki? Miért pont ezek a helyszínek? Próbáltam olyan helyszínt találni, ami világviszonylatban is ugye megfogja az ember. Egyesült Királyságban kezdődik a történet, Nagy-Britanniában. Ezt mindenki tudja, az egy történelmi hely. Ott születik a főhősünk, akinek különleges tulajdonsága, hogy látja az embereknek az auráját. Egy kalandregény alakul ki a könyvben. Hát ha már a történetről beszélünk, fel is olvasom akkor, ami a könyvnek a hátulján van, és akkor így röviden, többen megtudjuk. Thomas Taylor egy fiatal angol férfi, különleges képességgel született, látja az emberek auráját. Miután gyermekkorában az eredet utalásait még szülei is elutasították, titkolni kezdte a külvilág elől. Egy nap azonban találkozik egy különös és félelmetes idegennel, és veszélybe kerül az élete. Minden a feje tetejére áll körülötte, nem evilágilag tűnő üldözője előli meneküli és eddig ismeretlen helyekre és más idegenek közé sodorja. Újdonsült barátai egy fantasztikus új életcélt mutatnak neki, amit ha elfogad, a régi életét teljesen fel kell adnia. Vajon képes-e Thomas meghalni a külvilág és családja számára azért, hogy élhessen és harcoljon szülő bolygója lakosságát kizsákmányoló földön kívüli erők ellen? Beszéljünk akkor most az illusztrációkról, hogy miért gondoltad egyáltalán, kezdjük azzal, hogy illusztrálni kell ezt a könyvet, hogy képeket kell hozzárajzolni. Már fogja fogni. Nagyon régóta dolgozom együtt Posgai Gyula barátommal, falfestés és grafikai dolgokban, és hát szerintem ez nem volt kérdés, hogy legyenek-e benne illusztrációk. Én kezdtem el nyaggatni, ugye Lacihoz járok edzésre, és akkor mesélte azt, hogy mi pattant ki a fejéből, elkezdte írni, de mivel így beszélgettünk közben képekről, és Laci még vázlatokat is csinált a jelenetekhez, egyebekhez, mondtam, hogy akkor csináljuk úgy, hogy segítek neki, mert Laci ugye a munkája mellett írta a könyvet, én meg a saját vállalkozásokban, főállásban folyamatosan rajzolok, tehát sokkal nagyobb ebben a tapasztalatom. Mondtam Lacinak, hogy ha ő elkészíti a képeknek az alapjait, vázlatokat, egyebeket, akkor én segítek úgy véglegesíteni, hogy az nyomtatásban is megfelelő formátum legyen. És
azért sokat győzködni nem kellett, mert mint említette, is nagyon szeret rajzolni, és gyerekkora óta rajzol, és már dolgoztunk együtt közösen rajzokon, így miután befejezte magát a könyvet, nekiálltunk, illetve Laci nekiállt, aztán hozta a rajzait, és akkor én segítettem neki ezeket befejezni. Na azt, hogy hogyan készítettétek, az mindjárt, de most kicsit beszéljünk arról, hogy miért pont ezeket az eseményeket rajzoltátok meg, amiket pont megrajzoltatok. Hát hogy választottad ki, hogy most egy robbanás legyen, most pont hogy ez teljesen... Próbáltam úgy válogatni a képeket, hogy informatív legyen, kellemes legyen ránézni. Például a főszereplő hölgy, a Casey, egy high-tech szemüvegbe áll az utcán. Ez mindent elmond. Látszik a szupertechnológia a képen. Látszik, hogy igen, tényleg egy szép fiatal nőről van szó. Van, ahol a helyszínt emeltem ki. Például lesz egy jelenet, ahol menekülnek utcán. A történetbe beleillesztett kép, hogyha ott a pozícióba elfordulnánk, akkor meglátják azt a gyors éttermet, ahol be fognak szaladni. Ezeket ceruzával. Úgy kezdődik, tehát itt látszik Lacinak az egyik ceruzavázlata. Meg digitalizáltam. Azért vannak így színessel megfirkálva, mert ha nincsen rajta szín, akkor fekete-fehér képként kezeli, és ezek a festő grafikus programok is fekete-fehérként veszik figyelembe, így viszont rögtön színes palettával tudtam nekik színes hátteret csinálni. Igen, mondjuk végig, hogy készült el véglegesen akkor ez a kép. Hát ugye akkor meg lehet csinálni. Először magát a pozíciót azt ugye kitaláltuk, akkor megvan a helyszín, az a könyvből, hogy nézett ki az a lakás, annak a lépcsőháza, sötét, zöld falak, padló. Laci nagyon szépen ő is készítette, tehát ez még 100%-ig Laci munkája, amit készült, és akkor amikor nagyjából eljutott a végéhez, akkor én segítettem neki ezeket úgy véglegesíteni, hogy a megfelelő felbontásban, megfelelő méretben, nyomtatható minőségben készüljenek el, és néhány finomítást, árnyékokat, fényeket így ráhúztam a képre. Tehát 90%-ban ez Lacinak a munkája, én a végén szoktam, falfestménynél azt szokták nekem mondani, én a végén ráteszem a varázsvonalakat, hogy akkor legyen teljes, de talán látszik az, hogy igazából a teljeset, bocsánat, közben így hátrafele kell nézni, mert nincs kontrollmonitor előttem. Tehát, hogy igazából az alap elképzelés az teljesen Lacinak a munkája. Én a végén finomítok rajta egy keveset, hogy a saját ízlésemnek, ami nem fejletlenül jobb, mint Lacié, csak sokkal több tapasztalatom van az ilyen jellegű munkákban, így módosítom a dolgokat. És akkor még hoztunk pár ilyen képet megmutatni, hogy hogyan készül, ezen majd látszik az a térkapu, amit a leírásban is olvasható volt, szintén Lacinak a ceruzavázlata. Ez egy háztetőn van, hasonló jelenet, mint a menekülős rész. Majd utána ebből ezt az alapot szintén Laci csinálta, ez már a véglegesített verzió magából a képből, mert ezt úgy csináltuk, hogy Laci eljött hozzám, és ketten ültünk igazából a gép előtt, és akkor közösen találtuk ki, tehát így is szoktunk dolgozni, hogy kvázi négykezes verzióban dolgozunk, de ezt szintén a falfestményeknél megszoktuk, hogy akár egymás mellett állva ugyanazon a képen két ecsettel tudunk dolgozni. Bocsánat, mindig arra, pedig ott van a gép. Igen, itt csak össze-vissza nyomkodtam. Itt az látszik, hogy
gyakran úgy használunk referenciaképeket, hogy nem konkrétan az adott témát rajzoljuk meg, hanem mégis egy kínai épület fotóját, vagy egy pagodának a fotóját használtuk ahhoz, hogy, hogy a könyvből ezt a jelenetet megrajzoljuk. Ez egy ilyen mini robota egyik főszereplőnek a tenyerén, amit nem akarom elspoilerezni a történetet, de utána beküldenek az étterembe. Az éttermeknek egyébként nagyon fontos szerepe van a könyvben. Itt látszik az, hogy nem pont ez a figura, de hasonló figurákkal hogy dolgoztunk, hogy a valós Google Street View fotóra a bepózolt figuráknak a fotóját rámontírozva, hogyan képzelte el Laci ezt a mozdulatot, vagy a jelenetet, kompozíciót, és ugye látszik, hogy nagyon sokat tudnak segíteni ezek az akciófigurák abban, hogy életszerűek legyenek a mozdulatok, és akkor ennek a képnek ez lett a végeredménye, hogy tényleg, hogyha valaki arra jár, akkor azt a helyszínt fel is ismerheti. Lehet, hogy nem ezek az autók parkolnak ott aktuálisan, de egyébként hiteles a környezet. Igen, elérkeztünk egy új témához. Megírtad a könyvet. Már amikor elkezdted írni, akkor tudtad, hogy ki akarod adatni? Vagy ez később jött? Nem, ezt saját magamnak szerettem volna elrakni. Úgy volt, hogy a 30-40 ezer forintot rászállnak, elmegyünk egy ilyen ismerősnek a nyomdájába, és akkor 2-3 példányt kinyomtatjuk, fölteszem a polcra, és megvan a tudat, hogy nekem van egy ilyen saját könyvem. Csak közben úgymond a mester példányt, amit én saját magamnak így fizetnek kinyomtattam, ezt páran elkérték, és nagyon jó véleményeket mondtak róla, hogy ezt kár lenne nem kiadni, ezt a történetet. Akkor beszéljünk a kiadásról. Egy első könyvesnek hogyan sikerül kiadót találnia, kiadni a könyvét, milyen nehézségek voltak a kiadás során, hogy alakult ez a történet? Hát nagyon nehéz. Úgy szóba se állnak az emberrel, hogy küldök egy fájlt, amiben megvan az én eredeti leírásom, hogy ők majd azt úgy elolvassák, és majd ők azt úgy kiadják. Kimondottan olyat kerestem, belefutottunk ebbe a Novumnak a kiadójába, akik első könyvesekkel foglalkoztak, és miután elolvasták a én kéziratomat, azt mondták, hogy ebben látnak rációt, hogy ezt ők szívesen kiadnák. Természetesen nem így ér, hanem azért megkérték az árát. De... Bocsánat, nagyon picit közbeszólnék, hogy remélem Laci nem haragszik meg érte. Ugye itt próbálkoztunk egyébként hagyományos kiadókkal is, ahova még úgy is nagyon nehéz bekerülni, hogy én több kiadónak is rajzolok például könyvborítót, vagy egyéb illusztrációkat. Még úgy is nagyon-nagyon nehéz, hogyha van közvetlen kapcsolat. Tehát konkrétan szerkesztőnek küldtem el Lacinak a kéziratát. Tradicionálisan hívják kéziratnak, mert most már majdnem senki nem ír kézzel, de hogy a nyers változatot elküldtük. Én meg is ígérték a szerkesztő ismerőseim, hogy át fogják olvasni, de a hagyományos kiadóknál van, hogy évekre előre be vannak táblázva, és ez egy rendkívül lassú folyamat. Tehát lehet akármilyen jó maga egy kézirat, lehet akármilyen ígéretes, mire az egy hagyományos kiadónál eljut addig, hogy kiadásra kerüljön maga a könyv, az még szerencsés esetben is több hónap, de kevésbé szerencsésebb esetben akár több év is lehet, mert az sem biztos, hogy az első kiadó pozitív választad, a második kiadó pozitív választad, tehát ez azért egy nehezen járható út. Ezért próbáltam segíteni Lacinak, láttam már ilyen jellegű szerződést,
jelent meg külföldön is művem, jelent meg Magyarországon is művem. Képregények kicsit más műfaj, a magyar piac az egyrészt kicsi, tehát nehéz pozitív mérleggel kiadni egy könyvet. Viszont szerencsére vannak olyan lehetőségek, amivel végül, ugye ezt is közösen nézegettük Lacival, igyekeztem neki segíteni. A szerkesztő ismerőseim is mondták, hogy várjunk még nem tudták elolvasni, stb. De mivel közben Laci kapta a pozitív visszajelzéseket, elkezdtünk nézni úgynevezett bérkiadókat, amik viszont úgy működnek, hogy nem saját, tehát nem ők finanszírozzák meg egy könyvkiadást, hanem a szerző, hogyha alkalmasnak találják a művét arra, hogy kiadják. A szerző igazából maga finanszírozza meg a kiadást, tehát kifizeti a kiadónak a szerkesztőjét, olvasószerkesztőt, tördelőszerkesztőt, a nyomdai előkészítést, ha úgy van, akkor a grafikust, mint magunknak csináltuk, ugye magunknak, a Lacinak csináltuk közösen a könyvborítót és a belső illusztrációkat is. És ez egy sokkal gyorsabb folyamat, ugyan sokkal költségesebb, mert igazából az ember befektet. Tehát, hogyha bízik a saját művében, akkor kifizeti a bérkiadónak azt az összeget, amiért ők eljuttatják a nyomdakész, tehát kész terméket állítanak el belőle, plusz, amit magánszemélyként majdnem lehetetlen, az, hogy ők el tudják juttatni olyan könyvesbolt hálózatokhoz, ahova egyébként nagyon-nagyon nehéz, vagy majdnem lehetetlen, illetve hatalmas költségekkel jár, hogyha az ember mondjuk be akarja tenni, nem reklámozni akar a könyvkiadót, de mondjuk a Lirához, Librihez be akarja juttatni csak a polcra a könyvét, hogy tegyék ki a boltba, ez már majdnem lehetetlen, és a könyvtáros kollégától is vologató válaszokat látok, tehát ez egy rendkívül összetett és nehéz folyamat. A bérkiadók ebben segítenek, hogy sokkal gyorsabban, bár nyilván magasabb költséggel, az embernek a műve eljut a nagy könyvesboltok, vagy akár online hálózatoknak a polcaira. Én azt el tudtam Laciról képzelni, hogy ír egy ilyen könyvet, amikor olvastam, mondom, én nem vagyok ilyen könyvkritikus. Szerintem ez életszerűvé teszi. Tényleg gördülékeny volt, és nekem ez életszerű események voltak benne. Tehát ez tetszett. És így vitte magát, tehát én alig tudtam letenni, mert egyből már nem jött a következő akció. Unalmas részek, igen. Volt benne romantika, minden. Én is mondtam először, hogy ez egy filmvásznon simán megállná a helyét egy ilyen kis sci-fi filmnek. Nem is csak kicsinek. Nagynak. Tervezel a nemzetközi vizekre elezni? Lefordítani a könyvet? E-book formájában lehet-e olvasni? Ez már megjelent e-book formájában, elérhető a piacon, és napokban fejeződött be az angol nyelvű fordítása, ami könyvben nem, de e-book formájában a nemzetközi piacon is meg fog jelenni angolul. Beszéltünk, amikor megírtad, hogy olvasta pár ember, visszajelzések jók voltak, és ezért döntöttél, hogy kiadod. Azóta már eltelt egy kis idő, többen olvasták. Milyen visszajelzések jöttek? Most nem csak a családi kör vagy ismeretségi körbe gondolok, hanem kívülről, internetes oldalakon, bejegyzésekben, hozzászólásokban. Igen, jó visszajelzéseket kaptam, jó érzés volt olvasni őket. Említetted, hogy a Molyon is fönn van. Így van, Molyra is fölkerült a könyv, ott több véleményt is lehet olvasni a könyvről. Lesz-e folytatása a látónak? Lesz. Mi az, amit elmondhatsz? Már félig kész van a második rész. Hát majd a idő dönti el, hogy mikor és hogy kerül majd kiadásra. Sok betű lesz benne. És a jövőben a látón kívül tervezem-e még könyveket írni, vagy milyen könyveket, vagy milyen terveid vannak még a tarsolyban, a messzi jövőben is, akár most, hogy ugye ráléptél erre az írói pályára, akkor innentől kezdve bontani fogod a... Van jó sztori ötletem, és elképzelhető, igen, hogy tovább lépek. Marad a science fiction? Többé-kevésbé, igen.
Nem lesz ilyen romantikus, akkor előre haladtál volna. Nem, semmit nem zárhatunk ki, akár még romantikus könyv is lehet. Szuper. Akit érdekel a könyv, az hol tudja ezt a látót most beszerezni, és milyen formában, hogy tud hozzájutni, hol tudja megvásárolni? Hát a Lírának a platformján, illetve hogyha a Molyon rákeres, akkor a Moly az nagyon sokféle piacot földob, ahol elérhető maga a könyv. Tehát a Líra könyvesboltban én bemegyek, akkor ott meg tudom rendelni, vagy? Szerintem igen, én ezt így nem tudom, de gyanítom, hogy ha kéri az ember, akkor hozatnak feláll nélkül. Hát ha éppen nincs, akkor ugyanúgy, mint a legtöbb ilyen bolti hálózatban, ember leadja a rendelést, vagy akár online leadja a rendelést, és akkor nem sokat nyomtak, hanem folyamatosan nyomnak belőle, hát hogy a mai technológiában már nem kell ezeket kinyomtatni ahhoz, hogy meglegyen, akár egy-egy példányt is ugyanabban a költségben ki tudnak nyomni, mert megnyomja a gépen a gombot, és a végén kifutja a készkönyv. Köszönjük még egyszer a könyvtárnak a lehetőséget, és akkor most lehetőség van itt akár a szerzővel fotózni, dedikálni, képeket megnézni, mindenki ide jöhet nyugodtan. Aztán a rendelkezésére áll mindenkinek Laci. És várjuk a látóket.